Budapest, Budapest, te csodás! Te vagy nékünk a szívdobogás. Sehol nincs a világon olyan szép május. És olyan rügyfakadás. Budapest, mi nekünk a világ. A Dunát mennyi híd öleli el. Olyan zöld a liget, s a Margit sziget. Csupa fény, ragyogás. Budapest, Budapest, te csodás! Kicsit talán messziről és a szokásosnál részletesebb történetismertetéssel kezdem. Ma esti vendégünk életének legnagyobb részét dacára hivatásának és átmeneti névváltozásának az határozta meg, hogy édesapja Hitler legközelebbi munkatársa és legfőbb bizalmasa volt. Egyes szakírók szerint az apa, akit egyébként ugyanúgy hívtak, mint fiát, tehát Martin Bormann, Hitler Mephistója volt, akiről például Göring azt mondta, kis titkár, nagy intrikus. Erich Kempka, Hitler sofőrje pedig azt állította róla, behízelgő modorú ember, akit a féktelen hatalomvágy hajtott és a végtelen kíméletlenség jellemzett. Hitler viszont Martin Bormannt a leghűségesebb, legmegbízhatóbb párttagnak nevezte. Ma esti vendégünk tehát Martin Bormann, aki gyerekkorát a Führer közelében töltötte egy a náci vezetők gyerekei számára létrehozott elitiskolában, majd a birodalom bukása után családja szétszóródott, és jó ideig egyetlen vágya az volt, hogy megtalálja családját. Bergmann néven új dokumentumokat kap, és a háború végének híre Ausztriából Németország felé menetelve éri el. Bekéreckedik egy paraszt családhoz azzal, hogy müncheni szülők árvájának mondja magát. A nürnbergi perek időszakát ennél a befogadó családnál éli meg, és voltaképpen az újságból értesül a holokausztról, valamint apja halálra ítéléséről. A fiatalember, az ifjú Bormann rettenetes lelki válságát voltaképpen nem segíti feloldozni senki, hiszen befogadói sem ismerik valódi élettörténetét. Ekkor véletlenül a kezébe kerül a katolikus egyház egyik kiadványa, mely segíti abban, hogy elrendezze az őt marcangoló kettőséget, hiszen apja bűneit sem hagyhatja figyelmen kívül, nem is képes rá, ugyanakkor az iránta érzett szeretetet is képtelen kiiktatni magából. Végül is a bűnbocsánatot és szeretetet hirdető keresztény eszmevilág annyira magával ragadja, hogy 1947-től, tehát 17 éves korától hitoktatásra járt és megkeresztelkedik, mert akkor még nem tudott arról, hogy korábban voltaképpen már megkeresztelték, sőt keresztapja nem más, mint Hitler volt. Mielőtt rendeződhetne az élete, egy névtelen feljelentés alapján a megszálló amerikai erők biztonsági szolgálata letartóztatja. Kihallgatói mindenáron szeretnék megtudni, mi van az apjával, akinek halálával, illetve eltűnésével kapcsolatban a bizonytalanság ismereteim szerint cáfolhatatlan módon sosem oszlott el. Végül az amerikaiak elengedik, és a Jézus szíve misszionáriusok iskolájába kerül, majd az innsbrucki egyetemi tanulmányok befejeztével 1958-tól katolikus pap lesz, és a 60-as évek elején az akkori Kongóba utazik misszionáriusként iskolákat és kórházakat támogatni, felügyelni. Kongóban aztán az időközben bekövetkezett polgárháborúban Martin Bormannt más misszionáriusokkal együtt túlszul ejtik. Az életveszélyes viszontagságokból 1964-ben szabadult, visszajött Európába és hónapokat töltött a müncheni trópusi betegségek kórházában. Később tett még egy fordulót a Kongó vidékén, 1971-től újra Németországban van aztán, amikor súlyos autóbaleset éri, összeütközött ugyanis az amerikai hadsereg egy jeepjével, ugye minő sorszerűség. Fölépülése után pedig kilépett a rendből és megházasodott. Számomra legalábbis rendkívüli érdekes, különleges sorsú vendégem életében a vallás jelenléte, hiszen a keresztvíz alá, mint mondtam, Hitler tartotta, majd szigorúan ateista nevelést kapott, és birodalmi állampolgárrá képezték ki kamaszkoráig. Amikor pedig minden összeomlott körülötte, aminek jegyében nevelkedett, és akinek csodálatára tanították, azokról kiderült, hogy tömeggyilkosok, a katolicizmusban találta meg magát, majd végül otthagyta a rendet is. Érdemes még talán megemlíteni, hogy mai vendégem Martin Bormann máig tagja annak a nemzetközi egyesületnek, amely a holokauszt áldozatainak és tetteseinek gyerekeiből áll,
és az ő rendkívül különböző eredetű lelki válságaikon próbál segíteni. Egyébként vendégem hosszabb, nyilvános tévéinterjúra először vállalkozik. Reményeim szerint izgalmas beszélgetésnek lesznek önök is tanúi, mindjárt azután, hogy ide állandó helyszínünkre, a könyvtárszobába érkezik Martin Bormann. Hivatalosan az ön keresztneve Adolf Martin. Használja egyáltalán ezt a keresztapjától kapott nevet? Általában nem használom az Adolf keresztnevet, miután odahaza sem volt szokásos. Inkább csak Martinnak hívtak. Bár az első könyvemen, amelynek címe Kereszt és fétis között, még ott szerepelt az Adolf Martin keresztnév. Persze nem mintha félnék használni, de az útlevélhatóságnál is egy idő után elhagyták ezt az Adolf keresztnevet. Emlékszik egyáltalán a keresztapjára, Hitlerre? Az emlékek természetesen csak nagyon halványak. Az első emlékem valahogy úgy 8 éves korom körülről való, amikor behívtak a házba, és a keresztapám bemutatott a Ducénak, mint munkatársának Martin Bormannnak fiát. Ez az első igazán tudatos emlékem. Persze korábban is láttam Hitlert. Aztán 39 karácsonyán eljött hozzánk, és műanyag katonákat hozott ajándékba. Egy dobozra való műanyag katonát, és egy légelhárító ágyú modelljét. Nézze, amennyire egy gyereknek egyáltalán lehetett benyomása erről az emberről, nos, velünk gyerekekkel szemben, különösen a fotózásokon, ilyen volt a Führer születésnapja, meg az új év, természetesen mindig nagyon barátságos volt, de egyben roppant tartózkodó is. Verseket mondtunk, aztán gratuláltunk neki, kaptunk kakaót, süteményt, de tulajdonképpen nem volt igazán beszélgetés a gyerekek és a keresztapám Hitler között. Az bizonyára ön is hallotta, hogy a Führer környezetében sokáig tartotta magát egy pletyka, amit aztán a későbbiekben történészek némi találgatással fűszereztek. Mégpedig ez úgy szólt, hogy a család elsőszülött fia, tehát ön, Martin Bormann, nem is a szülei édesgyermeke, hanem a Führer és egy usinak becézett színésznő, hogy úgy mondjam, kapcsolatából született gyermek. Ezzel kapcsolatosan ön hallott-e bármit is? Erről soha semmit nem hallottam. Kicsit furcsának is találom a felvetést, hiszen a hasonlatosság közöttem és a testvéreim között ahhoz elég nagy, hogy ez épp az ellenkezőjét bizonyítsa. Azon kívül egyetlen egy Hitler biográfiában sem találkoztam ilyen hölgy nevével, hogy Uschi, mint akinek bármilyen kapcsolata is lett volna Hitlerrel. Pedig, meg kell mondanom, ismerek nagyon sok megbízható Hitler biográfiát. Azt például ezekből tudom, hogy volt kísérlet egy Hoffmann nevű lány részéről, hogy esetleg kapcsolatot létesítsen Hitlerrel, de ebből aztán nem lett semmi.
Tehát az, hogy én Hitler fia lennék, tényleg csak pletykának tartom. És ez őszintén szólva egyáltalán nem is nyugtalanít. Komolyra fordítva, gondosan végigolvastam az ön életrajzát, és abból az én számomra az derült ki, hogy önnek meglehetősen kevés emléke lehet édesapjáról, noha 15-16 éves koráig hát elég közelről ismerte. 3 részre kell osztanom a választ. Az első emlékek a beiskolázásomig 1936-ig terjedően tartanak. Ekkor, 36 nyarán volt az első tényleges cezúra, mert a család az Obersalzbergre költözött, és ott az Obersalzbergen az édesapám már sokkal ritkábban tartózkodott odahaza, mint a München melletti Pullachban, hiszen az Obersalzbergen az építési felügyeletet látta el fő feladatként, és nagyon sokat utazott a különböző építkezésekhez. Annyit a nézők kedvéért hozzá kell tennem, hogy Obersalzberg ugye az a különleges övezet volt, ahol Hitler és közvetlen környezete, tehát a birodalom irányítói egy zárt közegben éltek, laktak akkoriban. Igen, ez így van. Itt az Obersalzbergen volt ő építési irányító, ebben a zárt övezetben, amelyet azután idővel lépésről lépésre kiépítettek egy 3-szoros övezetté. Az építkezések során az eredetileg ott lakó népességet kitelepítették annak érdekében, hogy ezt a területet egy teljesen homogén, zárt övezetté alakítsák át a Führer kísérete és a külföldi vendégei számára. Ez egyrészről az elszigetelésre irányult, ugyanakkor védelmi intézkedés is volt. Ezt ma az amerikai elnökök üdülő övezetéhez, mondjuk Camp Davidhez hasonlítanám. A második fázisban mi a gyerekek már kellően nagyok voltunk, és elkísértük apánkat alkalmanként az említett építkezésekhez. De, mint mondtam, ő nem tartózkodott sokat odahaza. Sokkal többet volt például a Berghofon Hitler mellett. Ez később még inkább így volt. A háború elején édesapánk már csak nagyon ritkán volt odahaza, és tulajdonképpen állandóan a Führer főhadiszállásán tartózkodott. Először a Führer pártbeli helyettese, Rudolf Hess törzskarának vezetőjeként. Idővel aztán a lehető legszorosabb bizalmi kapcsolat fejlődött ki apám és a Führer között. Én magam 1940-től kezdve intézetben voltam, lényegében alig-alig tartózkodtam odahaza. Legfeljebb csak a húsvéti és a karácsonyi vakáció során, illetve a nyári szünet legelején és legvégén. Egyébként mezőgazdasági munkát kellett végeznem nyáron, annak érdekében, hogy ne zűjjek el, ahogy ezt nálunk mondták. Az elitiskolába ugyanis én nem úgy kerültem, mint aki tagja az elitnek, hanem mint aki iskola kerülő, és a papám büntetésből helyeztetett ide át. Az édesapjáról meglehetősen egyértelmű kép kerekedik ki, amikor azt írják a korabeli krónika írók róla, hogy kegyetlen ember volt. Ezt megerősíti az a hír, amely szerint önökkel, tehát önnel, illetve testvéreivel is meglehetősen kemény kézzel bán, nagyon gyakran előkerült, mint egy nevelési eszközként a kutyakorbács, illetve a lovagló ostor. Igaz ez? Azért ezt igen nagy túlzásnak tartom. Persze nagyon szigorú apa volt, de a szigorúság azt hiszem nem csak nekem és az én generációmnak szólt, hanem ezt hozták otthonról a mi szüleink. Ami pedig a korbácsot és a lovagló ostort illeti, csak egyetlen esetben hallottam arról, hogy az apám az egyik fiútestvéremet ostorral ütötte meg, mert ő egy szolgáló leány pénztárcájába nyúlt. Ezt aztán soha többé nem tette. És biztos, hogy apámnak ezt a kemény nevelési módszerét öcsém utóbb igazolva látta. De mesélek egy velem kapcsolatos történetet is. Egyszer egy újévi fogadáskor, akkor már Feldafingban voltam, és az iskolai egyenruhát hordtam. Úgy köszöntöttem a Führert, hogy Heil Hitler, mein Führer. Azonnal kaptam egy pofont apámtól, amely jó erős volt. Ezzel a dolog el volt intézve. A keresztapám Hitler nem kelt védelmemre, hanem egész egyszerűen úgy tett, mintha nem is vette volna észre. A helyes üdvözlet a Führer jelenlétében persze úgy szólt volna, hogy Heil mein Führer. És én akkor ehhez hozzávigyeztettem azt, hogy Hitler. Hát ezért kaptam azt a nagy pofont. Abból mi az igazság, hogy testvérei közül önnel volt a legtöbb gond, mert bizony nehezen nevelhető fiúnak bizonyult ön? Azt hiszem, ez sem teljesen helytálló így. 1940-ben, amikor még a Berchtesgadeni középiskolába jártam, a történelem tanár, egy idős úr, sok-sok leckét adott föl. Olyan mennyiségűt, hogy másnap inkább nem mentem el az iskolába. Tehát 1-2 napig, úgymond, iskola kerülő lettem.
Aztán néhány nappal később szüleim megkapták az úgynevezett kék levelet, azzal a fenyegetéssel, hogy kirúgnak az iskolából, ha nem változtatok a viselkedésemen. Anyám persze nagyon megijedt, és fölhívta az édesapámat, aki abban az időben Hitler főhadiszállásán volt az Eiffel-hegységben a francia hadjáratot megelőzően. Apám gondolkodás nélkül közölte: helyezzenek át a Nemzeti Szocialista Párt az NSDAP birodalmi iskolájába. Az oktatók pedig megkapták az utasítást apámtól, aki akkor már a törzs vezetője volt, hogy igenis becsületes németet neveljenek a fiából. Ha már itt tartunk, milyen volt a Nemzeti Szocialista Párt elitiskolájába járni? Egyáltalán mit oktattak ott önöknek? Az oktatás a német középiskolák hivatalos tanrendje szerint folyt. Az egyetlen különbség talán az internátusban volt, ahol többet sportoltunk, és különösen úgynevezett harci sportot. De ami az iskolát illeti, ott semmiféle változtatás nem volt. Legfeljebb egyfajta nehézségként az, hogy a középiskola normál tantárgyaihoz képest a harmadik osztálytól kezdve latint is tanultunk. Mégpedig Hitler határozott utasítására. De például a Nemzeti Szocialista Párt programját nem vitték közelebb már ebben az ifjúkorban önökhöz? Ennek az iskolának a célja lényegében az volt, hogy valamennyi egyetemi végzettséget megkövetelő foglalkozás számára megbízható nemzeti szocialistákat neveljenek. Tehát oda nem feltétlen a párt vagy a pártszervek vezetőinek gyermekei jártak, hanem azok a fiatalok, akik egy úgynevezett birodalmi válogatásból kikerültek. Egy másik különlegesség volt még Feldaffingenben, tehát ebben az elitiskolában, hogyha valaki nem érte el az osztály elé kitűzött célt, és például nem volt képes a vizsgáját letenni, tehát megbukott, az nem ismételhetett osztályt, hanem el kellett hagynia az iskolát. Számomra éppen ezért az első év nem volt valami könnyű, hiszen én ugye büntetésből kerültem oda. Egyébként a többi gyereknél nem játszott szerepet az, hogy a szülők párttagok voltak-e, vagy sem betöltöttek-e valamilyen pártfunkciót, vagy nem. Mit mondjak? Voltak olyan társaim, akiknek a szülei nem is voltak párttagok, de mégis kérték, hogy a fiaik ebbe az iskolába járhassanak. Ha nem is az iskolában, de mondjuk családi környezetben, azt azért érezte, hogy önt is mondjuk édesapja nemzeti szocialistává akarja nevelni, nácivá szeretné nevelni? Persze. Mind az iskolában, mind otthon természetesen nemzeti szocialistákat kívántak képezni belőlünk, ha nem is vezető posztra a párt különböző szerveibe, de legalábbis megbízható, úgymond hívő nemzeti szocialistákat mindenféle foglalkozási ágban, ahol egyetemi végzettség szükséges. Amiből egyértelműen kitűnik, hogy a birodalom elitjének lassan, de biztosan nácivá kellett volna válnia. Édesapámat egyszer meg is kérdeztem, ez talán 44-ben lehetett, hogy mi tulajdonképpen a nemzeti szocializmus, mert kívülről megtanultuk ugyan a pártprogramot, elolvastuk a Mein Kampfot, de valahogy hiányzott nekem a valódi fogódzó. Tőle egy mondatban kaptam erre választ. A nemzeti szocializmus a Führer akarata. Na most, ha a Führert behelyettesítjük Istennel, akkor a kereszténység definíciójához jutunk el. Tehát ezek szerint apám Hitler imádata egyfajta vallási meggyőződés volt. Tehát Hitler hatása erre a generációra, amely olyan 10 évvel fiatalabb volt, mint a Führer maga, racionálisan nem magyarázható. De talán úgy valamelyest érthető, hogy apám annak az úgynevezett elveszett generációnak volt a tagja, amely az első világháború előtt már nem tudta befejezni iskoláját, nem tanult semmiféle szakmát. Az első világháborúban csak a fegyverforgatást sajátított el, majd a világháború befejezése után megélte az összeomlást, amely talán ahhoz az összeomláshoz hasonlítható, amelyet az én generációm 1945 után élt meg. Mit hitt ön, ha visszaemlékszik erre a korára? Milyen világban hitt? Tehát mi volt az, ami önöknek be volt súlykolva? Nos, mi azt hittük, hogy ha megnyerjük a háborút, mi leszünk a világ urai, mi, a germánok. És hittünk a világnak a skizofrén kettéosztásában, hogy tudniillik vannak felsőbbrendű és vannak alsóbbrendű emberek. A felsőbbrendű emberek a germánok, az áriák. Ezek persze hibásan megválasztott fogalmak voltak, de ezt akkoriban így használták. A többieknek pedig szolganépeknek kellett lenni a világot uraló és legjobban kormányzó elitek számára. Sajnos aztán ebből következett a rettenetes konfliktus a zsidókkal, amely még csak nem is Hitler trágyadombján született, hanem
egészen a múlt század második feléig visszavezethető. Számos olyan úgymond ideológusig, akiknek elméleteit Hitler még fiatal emberként Bécsben tette a magáévá. Ez a faji ideológia volt az a borzalmas szerencsétlenség, amely nem csak Németországra, nem csak Európára, hanem aztán a világ nagy részére is kiterjedt. A következményeit pedig ismerjük. Ennek az ideológiának a megalapozásában mennyire vett részt például az ön édesapja? Bár közvetlenül erről nem tudok sokat, de a funkciójából adódóan azért néhány dolgot ki lehet következtetni. A Führer törzskarának vezetőjeként ő hajtotta végre Hitler és helyettesének Rudolf Hessnek a parancsait a párttal kapcsolatban. Egyébként a pártban, egészen a legkisebb pártsejtig terjedően, ő volt a legmagasabb elöljáró. Ő volt a kormányzók főnöke is. 1943-ban aztán Hitler titkára lett, ami már kifejezetten politikai tisztségnek számított, és hatalma kiterjedt nem csak a pártügyekre, de a teljes politikai szférára is. Tehát, ha Hitlerhez bárhonnan befutott bármilyen anyag, levél vagy jelentés, az mind-mind először apám íróasztalán landolt. Ennek folytán az ő felelőssége folyamatosan növekedett. Úgy gondolom, hogy ő vak és hívő követője volt Hitler Adolfnak, és innen származik az a különleges bizalmi viszony, amely kifejezésre jut Hitler 1945-ös magánvégrendeletének szövegében, ugyanis a Führer politikai végrendeletét leghűségesebb párttagjára, Martin Bormannra, azaz apámra bízta végrehajtás céljából. Mennyire vallott apjához hasonló nézeteket édesanyja Gerda Bormann? Erről szinte semmit sem tudok mondani. A családban édesanyánk velünk gyerekekkel nem beszélt a politikáról, sőt, azt sem igen hallottam, hogy apám politikáról szót váltott volna anyámmal. De annyiban feltétlenül követte anyám apámat, hogy bennünket, gyerekeket nem keresztényi módon nevelt, hanem legfeljebb istenhívőnek. Tehát vallás nélküli istenhívőnek, a nemzeti szocializmus eszméi elképzelései szerint. Anyám hagyatékában persze később rátaláltunk 2 levélre is, amelyet röviddel halála előtt 1946. februárjában, márciusában írt, és amelyekben nagyon határozottan kijelentette, hogy élete végére fel kellett ismernie, nem minden jó német vált nemzeti szocialistává, és nem minden nemzeti szocialista volt jó német. De a mi édesapánk, ahogy ő írta, tiszta maradt. Vagyis anyámnak sok mindenről talán sejtelme sem volt, amibe apám belebonyolódott, és amiről ma már tudunk. Vagy esetleg az is lehet, hogy csak távol akarta tartani magától. Ezt nem tudom. De én is apám tetteinek méreteit valójában csak a későbbiekben, aktákból és történelmi dokumentumokból tudtam meg. Egyébként az imént szóba került, és már akkor meg akartam kérdezni, hogy édesapja miért gyűlölte olyan fanatikusan, mind a kereszténységet, mind az egyházat, mind pedig a papokat? Édesapám 3 éves korában elvesztette saját apját, tehát az én nagyapámat. Aztán nagyanyám újból férjhez ment. Apám mostoha apja bankigazgató volt, anyagilag tehát semmi sem hiányzott a családnak. Nagyapám bigott kereszténynek bizonyult, aki formálisan a keresztényi élet minden feltételének eleget tett, de ugyanakkor nagyon kemény magatartást tanúsított nevelt fiaival szemben. Ha apámék valamit vétettek, akkor fahasábokra kellett letérdelniük, akár imádkozáskor is. Aztán nagyapám állandóan a Bibliát olvastatta velük, és imádkoztatta őket minden előírt időpontban. Vagyis jámbor magatartást mutatott kifelé, miközben befelé meglehetősen kemény volt. Apám aztán 15 éves korában megszökött otthonról. Az első világháborúban 15 évesen szeretett volna katona lenni, de ez nem sikerült, mert fizikailag gyenge kis emberke volt. 1917-ben végül is katona lett, bár ahogy én tudom, nem került bevetésre. Ugyanakkor megesküdött azonban, hogy nem megy haza egész addig, amíg a mostoha apja otthon van. És ehhez bizony tartotta is magát. De hát, ahogy apám testvére később mondta, nagyapám kiverte apámékból a kereszténységet, és ezért volt ez a gyűlölet benne a kereszténység iránt. Mit valószínűsítene arra az esetre, hogyha édesapja megtudta volna, hogy önből egyszer csak katolikus pap lesz, és további 7 testvére is hithű katolikus? Na, nem mind a 7 testvérem lett katolikus, hiszen az egyik nővérem evangélikus. Nos, apám
Ha túlélt volna, feltételezve, hogy ő semmit sem változik, bizonyára engem és bennünket is halálra ítélt volna. Hozzá kell tennem, ha megnyertük volna a háborút, akkor nagy valószínűséggel talán én sem váltam volna katolikussá. Azonban a harmadik birodalom radikális összeomlása alapvető feltétele volt az én újrakezdésemnek is. Tehát én csak ilyen feltételek mellett tudtam később a hegyi parasztoknál élni, és körükben egyszerű kereszténnyé válni. Ők adtak lökést ahhoz, hogy a kereszténység révén reflektáljak mindarra, amit azt megelőzően megéltem. Mielőtt erre rákanyarodnánk, azért még egy kicsit időznék a gyerekkornál. Gyerekként tudott-e valamit arról, hogy például léteznek a megsemmisítő táborok, hogy apja, illetve az apját körülvevő környezet hogyan is gondolkodik például a zsidó kérdésről? Ez mind kiderült például az ön számára gyerekként, ifjúként? Bizonyára tudja, hogy a zsidókkal kapcsolatos gondolatokat Adolf Hitler Mein Kampf című könyvében megfogalmazta, és ezt követően olvastuk is. De ez számunkra az Obersalzbergen csak elmélet volt. Abban az elkülönített elitnegyedben a zsidó üldözésről, a birodalmi pogrom éjszakáról mit sem hallottam, nem is beszéltünk erről, sőt a hírekben sem volt erről szó. Az akkori hírszolgáltatás különben is alapvetően eltért a mai híradásoktól. Televízió még nem létezett. Mindaz pedig, ami a rádión keresztül fogható volt, a birodalmi propagandaminisztérium egytől egyig cenzúrázta. Külföldi adót hallgatni pedig technikai okokból sem lehetett. És ha ezt mégis valaki megpróbálta, annak senki mástól nem kellett jobban félnie, mint éppen a szomszédjától, aki esetleg, ha észrevette, feljelentette. Mivel a sajtót 100%-osan cenzúrázták, egy látszatvilágban éltünk. Így aztán semmit sem hallottunk a megsemmisítő táborokról, vagy az európai zsidók deportálásáról. Összesen annyit tudtunk, hogy vannak a birodalomban úgynevezett munkatáborok, koncentrációs táborok, Dachau, Buchenwald, Mauthausen. De ezek olyan helységek, ahol munkaszázadok működnek. Azt nem mondták, hogy azok megsemmisítő táborok lennének, nem. Ott ezeket az embereket állítólag át kellett nevelni, azaz, ahogy azt a hivatalos ideológiai tanítás hirdette, ők voltak a rendszer ellenségei, a birodalom ellenségei, akiket át kellett nevelni hasznavehető emberekké. Minden egyéb szörnyűséget csak a háború után tudtam meg. Ön a háború után kifejezetten elkezdte kutatni apja múltját, tehát módszeresen gyűjtötte az adatokat? Nem rögtön. Amikor az osztrák hegyi parasztoknál bújdostam, a házigazdám előfizetett a Salzburger Nachrichten című újságra. Bár a mai napig sem értem, hogy miért fizetett elő erre a napilapra. Talán tényleg csak miattam. Esetleg sejtett valamit. Biztosat persze nem tudhatott, hiszen hamis név alatt éltem náluk. De a Salzburger Nachrichten révén napról napra, lépésről lépésre megismerkedtem a harmadik birodalomról szóló rémisztő igazsággal, és mindazzal, ami világszerte történt. Így természetesen mindazzal is szembesültem, amiért apám felelős volt. Ez persze több mint 2 évig tartott, és azért mondom, hogy hála Istennek, mert ez csak ebben az adagolásban volt feldolgozható számomra. Magyarázatképpen a nézőknek azért hozzá kell tennem, hogy Martin Bormann, most ugrottunk egy nagyot, de a kronológiához hozzátartozik, azt követően ugye, hogy a háborúnak vége, osztrák hegyi parasztoknál erre hivatkozott az imént, Bergmann néven, tehát álnéven bújdosott, és voltaképpen anélkül, hogy bárki tudta volna a személyazonosságát, próbálta begyűjteni, erre utalt az imént, azokat az adatokat, amiről hallottunk. De hallott-e például gyerekkorában, ha már itt tartunk, az 1939 és 41 között olyan jellemző volt úgynevezett eutanázia programról, amelyet ugyancsak az édesapja nevéhez kötnek a történészek, amelynek értelmében körülbelül 90 000 gyógyíthatatlannak ítélt elmebeteget például egy szempillantással kivégeztetett az apja. Nem. Erről nem hallottam semmit sem azokban az időkben. Ezt is csak a háború után tudtam meg. Gyerekként például nem látta a Himmler Königssee melletti házát, ezt a bizonyos hírhedt házat, ahol Dachauból hozott, Dachauban elpusztított emberek csontjaiból készítettek berendezési tárgyakat, illetve a Mein Kampf egy példányát emberhátakra írták, és azzal tapétázták a falat. Az a berendezés, amit láttunk, édesanyám egyik húgom meg én, egy lámpa volt lámpaernyővel, és bizony elmondták, hogy ez emberi bőrből készült.
Adolf Hitler Mein Kampfjának egy díszkiadását is megmutatták, és utaltak arra, hogy ez is pergamenbe, mégpedig emberek hátának bőréből készült pergamenbe kötött példány. Erre édesanyám egy hasonló példányt azonnal eltüntetett otthon, mert olyan nagyon erősen érintette ez. Mi persze még ebből semmit sem értettünk. Hugom 13 éves volt, én 14. Azt persze soha nem mondta senki, hogy ezek kivégzett emberekből készült tárgyak. Ha beszéltek is róla, úgy, mint a koncentrációs táborokban meghalt emberek hasznosításából készült tárgyakról. A halál okát nem hangoztatták. Ma persze azt mondjuk, Uramisten, milyen embertelen dolgok voltak ezek, de a tárgyi hűség kedvéért azért hozzá kell tennem, hogy nem láttam soha emberbőrökkel borított falakat, de láttam lámpaernyőt és hokedlit, amelynek például a lábai ugyancsak emberi combcsontokból voltak, vagy például emberi medence egy darabját ülésnek megmunkálva. Meg volt ott még egy kis asztalka is, a teherhordó elemek lényegében itt is combcsontokból voltak. Ez tényleg borzasztó dolog. De hát ezt aztán időnként elszokták túlozni, és akkor ebből könnyen valami teljesen hamis dolog sül ki. Ön mai fejjel hogyan minősítené apja tetteit? Egyáltalán tud különbséget tenni a szeretett apa és bűnös alakja között? Természetesen ezt meg kell tennem. De a szüleim, és szüleim is maradnak. A szülőket, mint tudjuk, nem lehet megválasztani. Az életünk folyamán, akár az idők végezetéig sem tudunk ez elől elfutni. Másrészt természetesen az apámat terheli mindaz, amit politikai pályafutása során teherként magára vállalt. Ez mind szörnyűséges és borzasztó. Én megrémülhetek, nagyon szégyelhetem magamat, de mégsem tudom elítélni őt, hiszen mint keresztény, és mint minden más hívő, aki az Istent, mint az élet és a halál abszolút urát és bíráját elfogadja, és hisz az üdvben és a kárhozatban, nem hozhatok semmilyen ítéletet, hiszen az Úr azt mondja, enyém a bosszú. Egyáltalán az ön számára mikor vált nyilvánvalóvá, hogy már nem él az apja? Először akkor gondoltam arra, hogy nincs életben az apám, amikor 1945. április 30-áról május 1-ére virradó éjszaka rádiójelentést kaptunk, melyben az állt, a Führer hívei körében utolsó tartózkodási helyén a kancellária romjai között meghalt. Ezt persze azonnal semmisnek nyilvánították, amikor a tanúk egymásnak ellentmondóan számoltak be a haláláról. Persze csak valószínűsíteni tudták halálának helyét. Erich Kempka, Hitler sofőrje és Hans Bauer tanúvallomása szerint, amikor apám megkísérelte a kitörést a Weidendammi hídnál egy páncélost követve, nagy valószínűséggel egy orosz gránát eltalálta. Ennek ellentmondott Arthur Axmann, a korábbi birodalmi ifjúsági vezető, aki apámat és dr. Stumpfeckert néhány órával később hátukon fekve a Lehrter Bahnhof területén látta. Nos, ha háton feküdtek, ez azt jelentette számomra, hogy nem vonultak fedezékbe. Bár azt is tudtam, hogy a harmadik birodalom valamennyi vezető személyisége úgynevezett öngyilkos kapszulát kapott vészhelyzet esetére. De persze ez még nem jelentett számomra bizonyosságot. Végül is a Lehrter Bahnhof területén 1969-ben folytattak ásatásokat, és végül is 72-ben megtalálták Stumpfecker és édesapám csontvázát. Ezeket aztán egy nagyon hosszú igazságügyi orvosi eljárás során azonosították, és 73 áprilisában a frankfurti államügyészség, amely 64-ben 100 000 márka díjat tűzött ki apám fejére, hivatalosan is kinyilvánította apám halálát. Jelentésükben az állt, hogy a halál nagy valószínűséggel 1945. május 1-éről másodikára virradó éjszaka következett be, és az oka ez a bizonyos kapszula volt. Ráadásul üvegszilánkokat is találtak a fogsorában. Ezzel ellen később aztán semmi, mondjuk így észszerű és igazolt kételj nem támad bennem. De bizonyára ön is hallott róla, hogy évtizedekig tartotta magát a hír, hogy idősebb Bormann él, mégpedig Dél-Amerikában, sőt egyesek látni vélték őt Paraguayban, hogy ott bujkál és meglehetősen gazdag üzletemberré vált. Aztán 1961-ben, ha jól olvasom, igen, az Eichmann-per során ugyancsak megkavarta a közvéleményt egy levél, ugye Eichmann kapott egy levelet, a levél
bélyege alatt egy félbevágott zsileppenge volt, és tulajdonképpen a levélre 3 szó volt írva: bátorság, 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 aláírás Martin. Ezt írás szakértők azonosították édesapja aláírásával, és ugye azt föltételezték, hogy a zsilettpengét azért küldte, hogy így követhessen el Eichmann öngyilkosságot. Sőt, dr. Robert Servatius, Eichmann védője, ott az utolsó védőbeszédben fel is szólította bujkáló édesapját, hogy álljon elő és adja meg magát. Ugye mindezek azért, hogy mondjam, ha nem is hitelt érdemlő, de akkoriban a sajtót bejárt tények voltak. Nos, erről csak azt tudom mondani, a frankfurti főállamügyészség több mint 6500 nyomot vizsgált meg apámmal kapcsolatosan, és mindegyik csak szappanbuboréknak bizonyult. Nem volt egyetlen olyan nyom sem, amely bárhol is kézzelfogható eredményre vezetett volna. Pedig a Bormann keresés úgy zajlott, legalábbis 73-ig, mint a Loch Nessi szörny utáni kutatás. Minden évben az úgynevezett uborka szezonban, vagy a nyári kánikulai időszakban, vakációkor újból és újból felmelegítették a Bormann nyomozást Ausztráliában, Libanonban, Szíriában, Egyiptomban, Dél-Amerikában, tehát északtól délig, kelettől nyugatig terjedően. Én magam nem is tudom, hány állítólagos féltestvérem van világszerte. Nos, ez mind-mind csak szappanbuborék. Higgy el! Mégis talán az egyetlen, ami mondjuk meggondolást érdemel, Simon Wiesenthal, ugye a közismert és talán a leghíresebb náci vadász, aki komoly kételyének adott hangot az én olvasmányaim szerint. Amikor 1972-ben megtalálták, vagy megtalálni vélték édesapja csontvázát, olyannyira, hogy ő maga kifejezetten kizárta a csontváz adatai alapján, hogy ez Martin Bormann lenne, és az ő vallomás, illetve megnyilatkozása után 16 különböző embert elő is állít a frankfurti ügyészség, gyanúsítva, hogy esetleg valamennyi Martin Bormann. Na látja, ezt én így soha nem hallottam. Azt viszont tudom, hogy egy bizonyos Lev Beszimenszky a halottá nyilvánítás után azt hangoztatta, hogy a frankfurti főügyészség halottá nyilvánítási eljárása lehet, hogy politikai döntés volt annak érdekében, hogy a Bormann aktát végre lezárják. De a főügyészségi dokumentáció alapján azt kell mondani, az eljárás során egyetlen egy észrevétel sem hangzott el, ami erre utalt volna. Ha mégis megtudta volna, hogy él az apja az idők során, valójában mi kerekedett volna felül önben? Az apa vagy a szülő iránt érzett szeretet és tisztelet, vagy pedig hajlamos lett volna arra, hogy mindenek ellenére feladja? Soha sem jelentettem volna fel. Már megkérdezték tőlem, utólag kiderült, a CIA embere volt az illető, hogy mit tennék, ha apám feltűnne. Azt mondtam neki is. Ugyanúgy segítenék, mint mindenkinek, aki bajban van. Ő ugyanis az apám, és ettől a ténytől bizony nem tudok megszabadulni. Nem tudom, persze ez is végül is egy hipotézis. Visszatérve az ön történetéhez, hogyan vette az tudomásul, hogy a kibélelt és sok szempontból tudatlan gyerekkor után egyszer csak fölfordult a világ ön körül? Bujkálni kellett, álnevet választania, és egy paraszt családnál, osztrák paraszt családnál meghúznia magát. Egyáltalán tartott bármiféle bosszútól? Félt a bosszútól? Kinek a bosszújától? Természetesen annak idején figyelmeztettek bennünket még az iskolában, hogy lehetőleg soha se essünk fogságba. Aztán, amikor pedig megtudtam, hogy édesapámat a fő háborús bűnösök körébe sorolták, arra is gondoltam természetesen, nem szabad, hogy engem is elcsípjenek. Mert már akkor is létezett egy ilyen fogalom, hogy a család büntetőjogi felelőssége. Ez ismert volt előttünk azon családok kapcsán, amelyeknek tagjait elítélték az 1944. július 20-i Hitler elleni merényletben való felelősségük miatt. Tehát ehhez hasonlótól tartottam én is. Anyámról csak annyit tudtam, hogy testvéreimmel együtt Dél-Tirolba vitték őket, de semmilyen lehetőségem nem volt, hogy kapcsolatot létesítsek velük. Így aztán úgy folytattam a továbbiakban, mint egy müncheni fiatalember, akinek a neve Martin Bergmann, Kaufinger utca 25, ez volt a hivatalos címem, ezt adtam meg mindenütt, hiszen azt tudtam, hogy ott mindent lebombáztak már. Egyébként 13 alkalommal regisztráltak engem ezen a lakcímen. Aztán 45 nyarán eljutottam egy osztrák hegyi legelőre, ahol egy család szó nélkül elfogadott. Felruháztak, úgy viselkedtek velem, mint a legfiatalabb fiúkkal. Amikor pedig azt mondtam, evangélikus vagyok,
akkor ezek a különben katolikus emberek az evangélikus közösségtől meghívót hoztak nekem. Természetesen nem akartam oda menni, megvoltak erre az alapos okaim, ugye nem szerettem volna feltűnni, és hogy esetleg felesleges kérdésekkel provokáljanak. Erre a befogadó paraszt családtagjai békében is hagytak. Soha nem kísérelték meg, hogy közvetlenül befolyásoljanak. De valami mást tettek. Ezt később, amikor már pappá szenteltek, tudtam meg. Tudniillik, minden hónapban a család egy tagját a Marientáli kegyhelyre küldték, hogy értem, az idegen fiatalemberért imádkozzon. Miért döntött mégis amellett, hogy egyszer csak felfedi személyazonosságát? Hiszen egyszerűbb lett volna, illetve kérdezem, nem lett volna egyszerűbb Bergmanként új személyazonosságival létezni és úgy leélni a hátralévő életét? Látja, ez nagyon nehéz kérdés. Hogy értse a válaszomat, elmondok egy történetet. 1946-ban, röviddel karácsony előtt az én parasztasszonyom egy füzetet hozott nekem, amelynek az volt a címe, Megmentve, elveszve. Szerzője egy felső ausztriai plébános volt, és ebben a füzetben arról volt szó, hogy minden bűnt, minden gaztettet meg lehet bocsátani, ha az ember Isten irgalmába helyezi magát. Ettől hirtelen remény támad bennem. Ezzel a reménnyel mentem Maria Kirchenthalba, és mindent elmondtam Páter Regensnek. Úgy éreztem, ezt meg kellett tennem, mert meg akartam tartani az én azonosságomat, és egy sor dologról bizonyosságot szerettem volna szerezni. És akkor bekövetkezett egy egészen furcsa dolog. Ez a Páter Regens sugárzó mosollyal rám nézett, és megkérdezte, ismerete dr. Hummelt? Ő volt édesapám magántitkára. Ő volt az utolsó személy, akivel még az összeomlás előtt beszéltem, és aki azt mondta, hogy édesanyám Dél-Tirolban van. Nos, dr. Hummel ugyancsak Páter Regenstől kért menedéket, hogy saját magával megbékéljen, és megnyugodjon. Ő a salzburgi kolostorban katolizált az amerikai parancsnokkal és Páter Regensszel. És ezzel valójában megtört a jég. Tudtam, éreztem. Ettől kezdve rábízhatom magam teljesen erre a Páterra. Aztán következett 1947. május 4-e, amikor is fölvettek a katolikus egyházba. Ez számomra maga volt a felszabadulás és a megváltás, és innentől, eredeti nevem ellenére, egy teljesen új életet tudtam kezdeni. Tulajdonképpen törleszteni kívánt a sorsnak, vagy valamilyen igazságot szolgáltatni? Tehát ez volt a célja azután, hogy megkeresztelkedett, majd beállt ugye katolikus papnak, azt követően pedig misszionáriusként elmegy Kongóba. Tehát innentől kezdve az életét nem másra használta, vagy szerette volna használni, mint apja a bűneinek ledolgozására? Tudja, az ilyen bűnöket az ember soha nem képes törleszteni. Persze a papneveldében arra gondoltam, hogy életemet Jézus szenvedésével és feltámadásával egyesíthetem, de törleszteni semmit nem tudok. Ami sokkal fontosabb volt, az, hogy az evangélium tapasztalatát továbbadjam. Tehát például, amit én a felebaráti szeretet példájaként megéltem ennél a hegyi parasztcsaládnál, ezt akartam továbbadni. Tulajdonképpen egyszerű laikus testvérként akartam a rendben dolgozni, de akkor azt mondta nekem Regens tisztelendő úr, tanulj csak tovább, tedd le az érettségit, aztán majd meglátjuk. Egyelőre távolságot kell teremteni, a döntést érni kell hagyni. Később mégis beléptem a rendbe, tanulmányoztam a filozófiát, a teológiát, és amikor 20 évvel később kiléptem a rendből, egy súlyos gépkocsi balesetem után, akkor sem veszítettem ezt a célt szem elől. A későbbiekben hittanoktatóként kívántam továbbadni a felszabadulásról, a megváltásról szóló üzenetet. Például most is, ezért vagyok itt önöknél is. Mit csinált a korabeli Kongóban? Mit lehet erről tudni? Mint misszionárius tevékenykedtem, és azt tettem, amit egy ilyen utazó páter tesz, aki a trópusi környékért felelős. Tehát a katekistákkal, a betegekkel foglalkoztam, és az iskolákat felügyeltem. Évente 2-3-szor fölkerestem a falvaimat misével, meg a szentségekkel. Ilyenkor a betegeket automatikusan odahozták, és kezeltem őket, amennyire csak tőlem tellett.
Az iskolákat pedig a tanév kezdetén kerestem fel. Oda kellett vinnem az egész tananyagot. Ja, és azon kívül még a fizetést is én osztottam. Ugyan az állam fizette őket, de a páter vitte oda a pénzt, tehát, ha úgy tetszik, a pénztárnok is én voltam. Persze, ezeket a fizetéses utazásokat mindig titokban kellett tartani, mert ott gyakran kirabolták az embert. Meglehetősen veszélyes helyzet volt, de szép időszaka az életemnek. Ugye Jézus szíve misszionáriusaként tevékenykedett Kongóban. Miért ejtették túlszul, és mit csinált a fogság időszakában? 1964. szeptember 1-én rohantak le bennünket a forradalmárok. Aztán a központi kormány csapatai mellett európai zsoldosok léptek föl, és a hadiszerencse bizony a lázadók ellen fordult. Amikor azután bekövetkezett az áttörés nyugatról keletre, letartóztattak bennünket, és engem például keletre hurcoltak. De pár hét múltán, november 24-én a belga ejtőernyősök végül kimentettek bennünket. És hogy mit csináltam a fogság időszaka alatt? Nos, ott csücsült 3-4 személy egy egyszemélyes szobában, bizony nagyon szűkös volt a hely. Biliárdozhattunk, kártyázhattunk, könyvtárunk is volt. Elolvastam annak idején Maigret teljes történetét, francia nyelven persze, de ennek ellenére mindez jócskán kikezdte az idegeinket. Már csak azért is, mert közben olvastuk a forradalmárok újságát is, és abban bizony a hangnem egyre élesebbre váltott. Amikor aztán november 24-én leszálltak az ejtőernyősök, először azt hittem, hogy bombáznak bennünket, de egy órával később személyesen ott voltak a püspöki lakás előtt. És ez maga volt a felszabadulás. Amikor visszatért Németországba és kikezelték trópusi betegségeiből, tulajdonképpen ön nem érte be azzal, hogy a továbbiakban mondjuk otthon hitoktatóként tevékenykedjen, hanem ismét visszament megpróbáltatásainak színhelyére Kongóba. Miért? Istenkém, hát tovább akartam misszionáriusként dolgozni. Nem szerettem volna az embereimet cserben hagyni. Hogy aztán 1967 őszén másodszor is el kellett hagynom Kongót, ennek egyszerűen az volt az oka, hogy visszaestem a trópusi betegségbe, és a WHO kerületi orvosa hazaküldött, méghozzá közvetlenül a trópusi kórházba, újra Hamburgba. Mi indította aztán arra, hogy 40 évesen vagy egy kicsivel később, de végül is mégiscsak otthagyja a rendet, és egyfajta pápai különengedéllyel megházasodjon? Az ok tulajdonképpen nagyon banális volt, de bizonyára megint csak valamilyen isteni akarat. Súlyos autóbalesetem volt az akciómisszióban. Ez egy ökumenikus munkaközösség, amelynek tagjai, így én is, előadásokat tartottunk országszerte. 1971. április 25-én egy ilyen előadásra menet következett be az autóbaleset. De mit ad a sors? Éppen Himmler egykori gépkocsi vezetője, akinek akkor már autóműhelye volt, feszítővassal kitördelt a kocsironcsból, mert úgy be voltam szorulva, és ő gondoskodott arról, hogy elszállítsanak a baleseti kórházba, így maradtam életben. Mégis valahogy az volt az érzésem, hogy nagy valószínűséggel már nem leszek ugyanaz az ember a baleset után, mint korábban. És nem akartam nyomorékként visszatérni egy aktív rend tevékenységi körébe, tehát kértem, hogy mentsenek föl. 6 héten belül megkaptam ezt a felmentést. És ekkor egy újabb érdekes fordulat következett. A későbbi feleségem volt az az első arc, amelyet megláttam, amikor balesetemet követően a 10 napos tartós altatásom után magamhoz tértem. Ebből a szempontból azt megint csak a sors akaratának tudom be, hogy pont az a nővér, aki ápolt, ugyancsak kezdeményezte kilépését a rendből, de ekkor ez még nem közvetlenül velem függött össze. Ő akkor már 8 éve volt ennél az akciómissziónál, nagyon sokat utazott a világban, úgy tűnt, kinőtt ebből a rendi körből. Éppen Gánából tért vissza, amikor a balesetem történt. Időközben tehát ő is megkapta a felmentését, így aztán minden akadály elhárult annak az útjából, hogy 1971. október 20-án előbb az anyakönyvvezetőnél, majd november 8-án az egyháznál is megtartsuk az esküvőt. És Bormann úr, bevált a házasság? Tehát jó házasságban él? Igen. Mondhatom, szép házasságban élünk, de sajnos nincs gyermekünk. A feleségem 2 évvel idősebb, mint én, tehát annak idején 42-43 éves volt, mire elvettem feleségül. Úgy tűnik, nem rendeltetett számunkra gyermek. Az, hogy élettörténetét könyvalakban is megírta, segített lelki válságainak földolgozásában?
Úgy vélem, nagyon fontos a mai fiataloknak, de még az én generációmhoz tartozóknak is felmutatni azt, hogy hol rejlenek még ma is a veszélyek a világban. Azt hiszem, mindent el kell követnünk annak érdekében, hogy a fajgyűlölet, a külföldiek gyűlölete, az idegenekkel szembeni ellenséges magatartás és embertársaink leértékelése soha többé ne verhessen gyökeret. Ennek nem szabad még egyszer bekövetkeznie. Ezért írtam most meg az én történetemet is, mindannyiunk okulására. Bormann úr ezért is állt be a holokauszt áldozatainak, illetve tetteseinek gyerekeit tömörítő egyesületbe is? Ez nem egy egyesület, hanem egy laza szabad kapcsolat két csoport tagjai között. Ezek a holokauszt áldozatainak és tetteseinek gyermekei. 1987-ben kaptam először egy telefonhívást egy bizonyos dr. Baron úrtól. Professzor Baron pszichológusként észrevette Izraelben, hogy a holokausztot túlélők gyermekei a szüleik hallgatásába belebetegedtek, illetőleg pszichés gondjaik lettek attól, hogy a szülők nem tudták megfelelő módon elmesélni nekik azokat a borzalmakat, amiket átéltek. Ekkor támad Baron úrnak az az ötlete, vajon mi történhetett a tettesek gyerekeivel, hogyha az áldozatok gyerekei is így megszenvedik ezt. Ez volt az oka annak, hogy elkezdte keresni Németországban a tettesek gyermekeit, és így jött létre az áldozatok és tettesek gyerekeit tömörítő csoportunk. És meg kell mondani, ma már egy baráti csoport vagyunk, bár eleinte nagyon sokat sírtunk együtt, részben vitáztunk is, az érzelmeknek egyszer mindenkorra ki kellett törni belőlünk. De ma már azt mondhatom, igazi barátok lettünk. Bormann úr, miközben hallgatom, egy végtében arra gondolok, hogy nem folyamatos törlesztés az ön élete, valami megmagyarázhatatlan kényszertől hajtva, hogy tudniillik, amennyire csak erejéből telik, helyre tegye azt, amit apja az emberiség ellen elkövetett? Azt hiszem, nagyon fontos a megemlékezés. Én igenis Isten szolgálatában álltam, és ha nem is jóvá tenni próbálok, az már nem igen lehet, de az embereket szolgálni. És ha valamennyi embert sikerül rávenni, hogy egymást Isten egyenjogú gyermekének, testvérének ismerjük el, akkor már Isten birodalmában vagyunk, és én ezt a felvilágosodást szeretném szolgálni. Bormann úr, köszönöm szépen, hogy eljött Budapestre, hogy válaszoljon a kérdéseimre, és köszönöm szépen az interjút.